Szezám, tárulj. Oké, elég lesz. Elég lesz. Ez szemét a lábaim! Lám, kit fújt ide megint a szél? Nézzenek oda, ki van itt megint, ki lábatlankodik itt megint augusztusban a sziget előtt. Ezeket minden ebből kell lenned? Még egy évet sem hagytam ki. És a jegyek a párnám alatt voltak. És amíg én édesdeden szundikáltam, valaki ellopta őket. Kapjál be! Egy havcsok köpet. Te kis disznó, de ha nem beszélsz magadtól, kénytelen leszek letépni őket. Jaj, csak a gombokat ne, gumicukorból vannak. Akkor beszélj! Jól van, elmondom. Nos, ott vannak, az Üveghegyen túl. Hol? Az Üveghegyen túl. Gondolhattam volna, hogy oda rejtitek, de mégis hol? Ahol a kultafarkú malac túl, Hüvelyk Matyi házában. Hol? A Matyi házában! Matyi házában. Uram, meghoztuk. Ez pompás, akkor hozzátok be. Wow. Wow. Wow! Tükröm. Ne mondd neki semmit! Ne! Kezit csókolom. Legyen oly szíves és árulja el nekem, hogy honnan szerezhetek még ingyen jegyeket a szigetre. Tőlem csak aranytallérek vehetek. Lezúziusz? Tehát? Igen, van még egy lehetőség, ahonnan szerezhetsz ingyen jegyeket. Egy nagyon kedves ember osztogatja őket. Ki az? Petinek hívják, és tőle kell kérned. Gondolom 13-ára szeretnél 4 jegyet, ugyebár egyedül nem jó a buli. Hát akkor kérj és kapsz. Fogad szeretettel, Peti, elég sokat dolgoztunk vele, és hát remélem értékeled. Nem akarunk itthon punyadni nyár közepén. Nagyon fontos lenne. Hát akkor köszi. Hello!